Az 1-4 osztályos tanulók pályázhattak a TV21 Ungvár adventi rajzpályázatán két témakörben, a karácsony Kárpátalján, valamint a hagyományok a családban címmel. Voltak olyanok, akik nem ragaszkodtak a kategóriákhoz, és saját elképzeléseiket vetették papírra, festették le. Voltak olyan kis művészek, akik a kántálás vagy az egykori betlehemezés hagyományát festették vagy rajzolták le. Akadtak olyan kis művészek, akik a karácsonyfa díszítést rajzolták le, vagy egy kicsit elvontabb módon ábrázolták a kis Jézussal való találkozást. Éppen ezért egy szakmai zsűri bírálta a rajzokat, és az ő javaslatukra 4 kategóriában lettek díjazva a pályaművek. Így a Karácsony Kárpátalján és a Hagyományok a családban című témakörök kiegészültek még 2 kategóriával, a karácsony szelleme köztünk jár és a karácsonyfa díszítéssel. A díjazottak nagy része e-mailben küldte el műveit, de voltak olyanok is, akik postán juttatták el vagy behozták szerkesztőségünkbe a műveket. Akadtak, akik festékkel, ceruzával, grafittal vagy krétával festették le a meghirdetett témakörök rajzait. A kiegészült kategóriák díjazásának szponzorálását Kulin Ágnes, a Kárpátaljai Magyar Képző és Iparművészek Révész Imre Társaságának elnöke és a Géniusz Jótékonysági Alapítvány művészeti program szervezője ajánlotta fel. A díjazottakat telefonon felkeressük és egyeztetünk a díjazás helyszínéről és módjáról. A nyertesek névsora megtalálható a TV21 Ungvár közösségi oldalán, valamint a karpat.in.ua hírportálon is. Köszönjük azoknak a gyerekeknek, akik készültek és részt vettek a TV21 Ungvár rajzpályázatán, és ezzel is emelték az ünnep fényét, és együtt zárhattuk a 2020-as évet.